Erre a helyre manapság egyre többen hivatkoznak úgy, mint az európai New York City-re. És hát nem is csoda. Modern felhőkarcolók, nyüzsgő utcák és egy dinamikusan fejlődő, pörgő gazdaság. De ez nem Amerika. Ez nem más, mint Varsó. Sziasztok! Én Tomi vagyok, és már 10 éve itt élek Varsóban, szóval tartsatok velem, és körbevezetlek titeket a városon. Na vágjunk is bele! Itt vagyok fent az Európai Unió legmagasabb épületén, a Warsaw Toweren, ami 230 méter magasan van, plusz tartozik hozzá egy 80 méteres antenna, amivel együttesen 310 métert ér el, és így még a londoni Sárdot is megelőzi ez az épület. Úgyhogy szinte garantált, hogy innen kiváló kilátásotok lesz az egész városra. És még egy érdekesség, csak gondoljatok bele, ezt az épületet 2022-ben nyitották meg, és 2016-ban kezdték el építeni, szóval majdnem 6 évig tartott, mire felhúzták ezt az összesen 310 méteres épületet, és ezzel összehasonlítva mondjuk az Empire State Buildinget, ami 430 méter magas antennával együtt, és azt pedig mindössze 410 nap alatt építették föl, úgyhogy az elég durva, hogy az Empire State Buildinget az 1900-as években 410 nap alatt felépítették, még most a modern technológiával majdnem 6 évbe tellett. Ez pedig a második kilátó, ami 205 méteren van, és ennek az az érdekessége, hogy teljesen nyitott. Na jó, nem teljesen, ugyanis azért itt mögöttem le van üvegezve, és mindezek mellett pedig konkrétan van egy kert is, és igazi fák vannak ültetve. Úgyhogy még a felhőkarcoló is viszonylag zöld. Illetve tudtok enni egy fagyit, vagy esetleg inni egy kávét, ha jól látom. Úgyhogy mindenképp érdemes ide is lesétálnotok a legtetejéről, mert a kilátás innen is szuper, illetve elég abszurd, hogy fák vannak egy felhőkarcoló tetején. Na, ez egészen jó volt. Egy dologra figyeljetek mindenképpen, szerintem érdemes megvennetek a jegyet online. Egyébként naptól függően olyan 40 és 75 zloty között mozog egy jegy, ami azt jelenti, hogy olyan 3500 és mondjuk 7000 forint között. Én most a drágábbikat vettem, de hétvége van, és mindenképp időbe érkezzetek, mert hamarabb nem engednek be, és szerintem, hogyha lekésitek az időpontot, akkor megint csak szerintem lekéstétek. Úgyhogy figyeljetek az időre. Na de most menjünk is tovább, de még mielőtt elmennénk a következő megállónkra, azelőtt ugorjunk be az Zloty terasziba, ami egyébként az egyik legnagyobb bevásárlóközpont, mert szükségem van egy napszemüvegre, mert konkrétan megvakulok. Szerencsére nem kell messzire menni, mert itt volt a Warsaw Tower, és konkrétan ez itt az Zloty teraszi. Úgyhogy menjünk! Hogyha esetleg először jönnétek Varsóba, és repültök, megérkeztek a reptérre, akkor a repülőtérről konkrétan van vonat, ami behoz titeket közvetlenül a belvárosba, és a tömegközlekedés egészen olcsó, ugyanis perc alapú jegyek vannak. A 20 perces jegy az 3 zloty 40-be kerül, ami olyan 300 forintnak felel meg, a 75 perces az pedig 4 zloty 40, ami meg olyan 400 forint. A másik nagyon fontos dolog pedig, hogy töltsétek le az Uber alkalmazást, ugyanis itt szuper olcsó az Uber. Tehát a legtöbb esetben, hogyha nem a világ másik végére akartok elmenni, akkor ilyen 20-30 zlotyból megúszszátok, ami olyan 2-3 ezer forint. Úgyhogy konkrétan én itt bárhova, hogyha kimegyek,
nem nagyon szoktam tömegközlekedni, hanem hívunk egy Ubert, osztozunk, és tényleg sokszor még olcsóbban kijön, mint a tömegközlekedés, úgyhogy használjatok Ubert. Viszont, hogyha a reptérre akarjátok hívni, akkor ott van felár, úgyhogy ott egy fokkal drágább lehet, de még mindig nem budapesti árak. Na, ezzel is meg vagyunk. Ez itt mögöttem pedig a Kultúra és Tudományi Palotája, ami Varsónak kétségkívül az egyik legjellegzetesebb turista látványossága, de mindezek mellett a lengyelek nem igazán vannak odaérte, ugyanis az 1950-es években konkrétan az oroszoktól kapták ajándékba, név szerint Sztálintól, ezért nem igazán vannak oda ezért az épületért, ugyanis ez továbbra is a szocializmus jelképe. Egy kis érdekesség pedig, hogy a kezdetekben ez teljesen fehér volt ez az épület, mára pedig már, ahogy láthatjátok, átvette ezt a sárgás-barnás, piszkos kinézetét. És még egy kis apróság, hogyha esetleg este járnátok erre, akkor mindenképp érdemes beugranatok a Bar Stúdióba, ami itt van abban a sarkában az épületnek. Ez egy teljesen ingyenes diszkó, egészen jó zenét játszanak, úgyhogy ne hagyjátok ki. Na és közben át is jöttem a következő megállóhoz, ami nem más, mint a Centrum Nauki Copernicus, és itt van a varsói szirén, ami egy igazán fontos legendája Varsónak, ugyanis úgy tartják, hogy régen 2 szirén volt, ami a Balti-tengerből elkezdett lefelé úszni. Az egyik Koppenhága felé vette az irányt, a másik pedig a Visztulán felúszott egészen az Óvárosig, és tulajdonképpen valaki egyszer elrabolta a szirént, hogy mutogassa a népnek, viszont a helyiek kiszabadították, és ezért megígérte, hogy ő lesz Varsó védelmezője, és ezért tulajdonképpen egész Varsónak ez a szirén a jelképe. Minden esetre most itt vagyunk a Visztula parton, úgyhogy ha itt vagytok, mindenképp érdemes végig sétálnatok rajta. Ez itt nyáron teli van foodcourtokkal, bárokkal, és egy nagyon jó hangulatú hely. Srácok, azt kell, hogy mondjam, hogy nektek, vagy hát legalábbis ennek a videónak köszönhetően olyan helyeket látok most, amit az elmúlt 10 év alatt sosem. Például itt ez az utca, és nézzétek, milyen szép épületek vannak itt, tehát tényleg ezt az utcát sosem láttam, és megérte. Na és itt vagyunk, meg is érkeztünk a Novi Sviat kezdetéhez, ami tulajdonképpen az Aleja Jerozolimszkitól indul, és van is itt mögöttem egy pálmafa, ami természetesen nem eredeti, hiszen itt a telet igencsak nem élné túl, és ennek a pálmafának a neve tulajdonképpen az, hogy üdvözlet a jeruzsálemi sugárútról. És ez egy művészeti alkotás, amit eredetileg nem akartak itt hagyni, de végül annyira beleillett a városnak a képébe, hogy itt maradt. Na de most sétáljunk végig a Novi Sviaton. Itt egyébként több érdekesség is található. Ja, és azt el is felejtettem mondani, hogy ennek az utcának a másik végén az Óváros található. Ez lesz a következő célpontunk, úgyhogy szépen lassan lecsorgunk ezen az utcán. És hogyha esetleg lengyel kaját szeretnétek kipróbálni, akkor itt is van az első étterem, a Zapieczek. Ezt nagyon ajánlom. És meg is érkeztünk itt a Novi Sviaton az első megállónkhoz, egy térhez, ahol konkrétan az egyik oldalon itt van mögöttem Kopernikusnak a szobra, és az érdekessége a szobornak az az, hogy a szobor előtt úgy van kialakítva a térkövezés,
hogy az egész naprendszer a lába előtt hever. Érthető, hogy miért. A másik oldalon pedig van egy másik érdekesség, mégpedig a Szent Kereszt templom, aminek az az érdekessége, hogy ám bár Frédéric Chopin, aki ugye lengyel volt, Párizsban halt meg, de az volt a kérése, hogy a szívét azt mindig Lengyelországban tartsák, ezért konkrétan a nővére titokban elhozta a szívét, és itt van ennek a templomnak a falába valahol beleépítve. Ez itt pedig az elnöki palota mögöttem. Közben meg is érkeztem az óvárosba, amin ám bár minden nagyon autentikusnak és réginek tűnik, a valóságban nem azok. Ugyanis, mint tudjátok, a II. Világháború alatt a városnak a 80 vagy 90%-át porig bombázták, és ez, amit itt láthattok, ez is az 50-es, 60-as években lett újraépítve, konkrétan egy olasz festőnek a terve alapján, Canalettónak, vagy hát nem is a terve, hanem a festvénye alapján építették újra ezt az egész óvárost. Ha nyáron vagytok itt, akkor, hogyha lementek az óváros mellett a Vistula part mentén, balra van egy szökőkút, ahol minden nyáron ilyen szökőkút-show van, úgyhogy azt is érdemes megnézni. Na de most menjünk tovább, nézzük meg Varsónak a másik oldalát, szó szerint. És hát is jöttem a Vistula másik oldalára. Ezt a részét a városnak úgy hívják, hogy Warszawa Praga, és a helyiek szimplán úgy referálnak rá, hogy Praga. Ugyanis a Vistula az az oldala, ami modernebb, az Warszawa, és minden, ami a Vistula túloldalán van, az pedig Praga. És a régi időkben a városnak ezen a része elég veszélyesnek számított. Konkrétan még a mai napig is, amikor beszélgetek az ismerőseimmel, azt mondják, hogy Praga, az veszélyes, és hogy annó az emberek idejöttek és eltűntek. Úgyhogy ez a rész a városnak ennyire veszélyes volt. Manapság már természetesen nem az, itt is teljesen biztonságos minden, viszont szemmel láthatóan kevésbé modern ez a része a városnak, mint a másik oldal, és az épületeken is meglátszik, ugyanis rengeteg épületen még konkrétan a lövésnyomok a háborúból is megmaradtak. Úgyhogy mindenképp érdemes ide is eljönni, hogy lássátok a kontrasztot, hogy milyen a modern Varsó, és milyen az igazi régi Varsó, és nem a felújított, vagy hát újjáépített óváros. Úgyhogy mindenképp gyertek át ennek az oldalára is Varsónak. Szóval itt is a várost kettészeli egy folyó, ez esetben a Vistula. Ugye a varsói oldalon nagyon szépen ki van építve, éttermekkel, bárokkal, tényleg egy hangulatos kis sétányt csináltak belőle. Még a prágai oldalon az egész egy óriási homokos part, ahol konkrétan tüzet raknak, barbecueznak, frisbeeznek, röplabdáznak, és csak jól érzik magukat.
És mindazok mellett, hogy Varsó szupermodern, még így is az egyik legzöldebb főváros itt Európában, ugyanis konkrétan a városnak az egynegyede valamilyen park, legyen az egy park, mint ez itt a Pole Mokotovszkiban, vagy esetleg a Vistula part, ami meg van hagyva teljesen vadregényesre, úgyhogy nagyon zöld főváros, és ennek köszönhetően konkrétan az elmúlt pár évben én már szerintem 2-szer vagy 3-szor is láttam vaddisznókat Varsó utcáin, ami azért egy elég abszurd élmény, főleg úgy, hogy az egyik alkalommal konkrétan a Nemzeti Stadion parkolójában ott majszoltak egy kukából, konkrétan egy teljes vaddisznó család, úgyhogy elég vadregényes mindazok mellett, hogy ennyire modern Varsó. És ha már a parkoknál járunk, Természetesen a Vazsenki parkba is érdemes lehet eljönnetek, ugyanis ez is gyönyörű szép. és itt még pávákat is láthattok. És ha esetleg egy jót szeretnétek kajálni itt Varsóban, akkor nagyon tudom ajánlani a Targ Snadanyovét, ami itt található Mokotovban, és tulajdonképpen onnantól kezdve, hogy beüt a jó idő, minden vasárnap reggel 9-től délután 5-ig nyitva van, és tulajdonképpen a világ összes konyháját megtalálhatjátok, és nagyon jó kajákat tudtok enni, úgyhogy mindenképp érdemes eljönnötök és kipróbálnatok. Amúgy gondoljatok bele, hogy az mennyire durva, hogy Lengyelország ugye porig volt bombázva a második világháború idején, és teljesen újjáépítették, és a 80-as években pedig az egyfőre jutó GDP az konkrétan rosszabb volt, mint Ukrajnáé. Ma pedig konkrétan elérte azt, hogy egy picivel megelőzte Japánt is, úgyhogy tényleg nagyon gyorsan fejlődik a gazdaság. És közben meg is érkeztünk az étterembe. Remélem van hely, mert éhen halok. Ez az. Bibenda. Nekünk a Beával jelenleg ez a kedvenc éttermünk itt Varsóban, szóval, hogyha a belvárosban jártok, akkor mindenképp ugorjatok be és próbáljátok ki. Igaz, nem lengyel kaját szolgálnak fel, de attól függetlenül még nagyon jót fogtok enni, garantáltan. Na, ez jó volt, mint mindig. És az egy alkoholmentes aperitívóra, a levesre, illetve a főételre fizettem összesen 90 zlotyit, ami azt jelenti, hogy olyan 8000 forint körülbelül a mai árfolyamon, úgyhogy nem a legolcsóbb, de nem is annyira vészes. Ez a Khmelna 21, és ahogy látjátok, egy optikai illúzió van felfestve a falra, és egészen jól néz ki, úgyhogy itt van a belváros kellős közepén, szóval túl messzire nem kell jönnötök, hogy megnézzétek. Ha itt jártok az étterem környékén, vagy itt vagytok a belvárosban, akkor gyertek el és nézzétek meg, egy képet megér. Hogyha tetszett ez a videó, akkor nézzétek meg valamelyik másik videómat is, mondjuk a New Yorkit, a Madeirait, a Hawaii-t, vagy bármelyiket, amelyiket szeretnétek, és dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, hiszen folyamatosan jelentkezek új tartalmakkal, és egyébként jövő héten indul a tájföldi kalandom, úgyhogy érdemes lesz követnetek, nem csak YouTube-on, hanem Instagramon és TikTokon is, ott is megtaláltok a Tomi a Föld körül néven, és most pedig köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan találkozunk, addig is legyetek jók! Sziasztok! Be typing then deleting. You must think I'm so confused. Baby, if you only knew the truth.